van ott valami motoszkálás, nagyobb testű állat szerintem. Hát én teljesen el vagyok dzsindzsázva. Jól indul, eltévedtem. Jól indul, eltévedtem. Igazából kocsi, ott van lenne az út. Meg elkezdtem jönni az autóúton, aminek igazából vége van. Szóval megláttam, hogy jel igazából ott van bent az erdőben. Vagy átmegyek itt a dzsindzsán, vagy inkább előről kezdem. Szerintem az előről kezdés lesz a megoldás. Hát akkor ebből is tanulság, mert itt az elején napszemüvegbe elindulni. Hát érdekes, nem fogod megtalálni az utat. Hát, bedzsindzsázok. Dzsindzsázunk. Yeah! Oké. Dzsindzsára fel. Messze van az út vajon, vagy nagyon dzsindzsa? Figyelj, kéz előtte, fej előtte kéz. Jók vagyunk. Hát én teljesen el vagyok dzsindzsázva. Ott volt jel arrébb, úgyhogy itt lesz valahol az út. Ennyi még. Be a dzsindzsába, aztán max feladjuk, de szerintem lehet az is, hogy itt volt az út, csak már belőtte itt az élet. Jó, feladom, menjünk vissza. Nem jött be, gyerekek. Visszamegyünk. Nincs jel. Szerintem belőtte a gaz. Még nem lett megcsinálva. De mindegy, hát ilyen is kell, nem? Amikor elcsesszük. Tudod, kéz a fej előtt. És úgy mész, mindig nézni a lábad elé. Easy. Jó. Ez jó volt. Hát kezdjük előről, na, akkor second take. Bejött a jó idő, úgyhogy azt jelenti, hogy eljöttem a bükkbe sétálgatni egyet. Még amíg itt vagyok Miskolcon, addig. Úgyhogy voltam itt már Dávidékkal, jó kis cselkész barátommal. Szép kilátóhoz fogunk most menni, ahol elhoztam a drónomat is. Hogyha minden igaz, akkor ott fogunk tudni drónozni egyet, úgyhogy majd szép látványok lesznek. Látszik az egész bükk, igazából nem az egész biztos, de nagy része. Múltkor nagyon szép volt, az ilyen, hát ilyen télies, őszies idő volt. Minden vörös volt, meg barna, narancsága, gyönyörű volt a lombok. Most ugye szerintem minden ilyen feketébb lesz, vagy ilyen sötétbarnább. Ugye, mert hogy még nincsen lombkoron a fákon. Tehát megnézzük, hogy a drón mit tud. Az első ilyen igazi nagy felvétel lesz. Ezért csak egy próbát csináltam vele. Igazán most erről szól ez a séta, ha úgy nézzük, meg hát persze egy kis lelki béke. Az fontos. Mert ugyebár nem csak azért sétálunk, hogy célhoz érjünk, hanem azért is, hogy jelenben tudjunk maradni. Én meg főként azért, mindig forog az agyam, mindig van benne valami, és ilyenkor egy picit le tudok lassulni. Ott lakik a galambom, ott lakik a galambom, ott lakik a várom. Csak lenni a jelenbe, hallgatni az zajokat, hangokat, hallom, hogy az autók mennek, mellettünk megy egy út, egy kicsit messzebb, de ugye mivel hogy itt csend van, ezért hallod az autókeréknek. Néha, amikor elmegy az aszfalton egy kerék, azt meghallod. Az előbb hallottam egy madarat, ahogy éppen fürdött a levelek között, vagy hát motoszkált. Azt hittem, hogy valami nagyobb állat, mert nagy hangja volt, csak hát olyan csend van, hogy a kis hang is felerősödik. Úgyhogy néztem egy ideig, jó percig. Nem is akartam videózni meg semmi, nehogy megmozduljak és valami legyen. De ha lesz majd ilyen, akkor megpróbálkozom vele videózni, meg hát messze is volt, ugye. Kis pixelek nem vennék föl. Na most megyünk egy picit fölfelé. Hajrá!
közben azért a tájat is nézhetjük. Azért alakul már.
felértünk a csúcsra, meg volt a szórakozás, és most vissza kell menni sajnos a való világba. Úgyhogy elindultam az utamon visszafelé. Kicsit kifújtam magam, ittam vizet, meg volt az uzsonna. És megyünk szépen visszafelé. Követjük a piros jelet, és az autónál találkozunk. Van ott valami motoszkálás, nagyobb testű állat szerintem. Nem tudom, hogy őzik-e, vagy farkas. Nem látom, sajnos. Csak hallom, hogy ott motoszkál valami. Nem hallom, elcsendesedett. Az autóktól nem fél, mert autók hangját lehet hallani. Én is suttogok, meg lassan sétálok, de úgyis hallja valószínűleg. Már nem hallom a hangját. Na ezért kell nyitva hagyni a fületeket, meg a szemeteket. Ha láttok valamit, vagy hallotok valamit, érdemes odafigyelni, mert lehet, hogy valami érdekes lesz. És egy állat, amit nem láttál még, vagy nem minden nap látsz, madarak, lehet hallani a fáknak a csikorgását, ahogy összeérnek, vagy egymással súrolódnak. Ugyanígy lehet hallani a leveleknek a préselődését, amikor egymáshoz érnek, vagy fújja a szél őket. Megállunk, egy picit hallgatózunk. Nem hallom a nagy testű állatot. Valami volt, lehet, hogy elfutott, lehet azt hallottam, hogy éppen fut, de nem egy ilyen ütemes, ilyen több hang volt, hanem inkább, mint hogy fúrt volna, túrt volna valami miatt. Lehet talált valami élelmet, azt túrta ki, gombát vagy hasonlót. Na hát figyelj, meg kell próbálkozni ezzel. Nagyon sűrű most itt az erdő, ugye ezekkel a kis új fákkal, amik kezdenek nőni. Olyan nem tudom, kb. Fejemig érhet? Fejemig, vállamig érnek. És ez azt jelenti, ugye, hogy a talaj nagyon sűrű, nem lehet átlátni rajta. Úgyhogy nehéz látni azt, ami azon a sűrűn túl van, nem nagyon látszik. Hát ez van, ezért kell hallgatózni. És itt jön a képzelőerő, hogy ha elképzeled, hogy mi van ott, végül is ez fél siker. Tény, hogy nem láttad, de elképzelheted, tehát már egy élményed van azzal kapcsolatban, hogy mi lehetett ott. Már tudsz mesélni róla. Már úgy mész haza, hogy nem csak sétáltam, de lehet, hogy valamivel találkoztam is. Nem tudom, mi volt az, mert nem láttam, de hallottam. Tehát ott volt. Érdekesség. Ezért jó túrázni, meg kimozdulni. Megint hallok egy hangot. Ott van. Nagyon messze van, de nagy testű. Ezt nem fogjátok látni ezen a pixelesen, de ott van, messze van. Most ugye föntről nézek le rá, jobban belátok a sűrűbe. Nem látom, mi volt az, de nagy testű. Remélem nem vaddisznó gyerek, mert akkor futhatok. Nincs nálam semmi védekező eszköz. Hát nálam van ez a GoPro. Na, megint nem hallom, szerintem most megint elbújt, de volt valami. Na, ha látom, akkor megint bekapcsollak titeket. Mindig a sárga, a piros úton, mindig a piros úton, mindig a piros úton. És meg is érkeztünk. Meg volt a drónozás, meg volt a túra. Úgyhogy hát én indulok is. Sziasztok!
Juhú! Na és így vesszük fel azt, hogy elmegyünk az autóval. Futni kell, rohanni kell. Juhú! Oh, meg is vagyunk. Hú!